Jó napot, Sajókám! Na hát, hogy magával is lehet találkozni. Igen, nem voltam idehaza. Hetek óta nem láttam. Londonban voltam. Igen. Londonban? Igen. Na hát. Hát ugye most a centenáris év van, Igen. Kimentem Londonba és beszerveztem a londoni magyarokat. Most mondja, lokálba volt? Mi menjek én lokálba? Megtudtam, hogy ott van a békekonferencia. Elmentem oda és ott maradtam reggelig. Hát még kártyáznak? Hát még kártyáznál? Hát mit lehet reggelig csinálni? Békét. Békét? Hát már 3 éve csinálják. Jó nagy béke lesz abból, ha én. Jencikém, hogy ott micsoda világhírű politikusok voltak. Na nem mondj. Hát én nem akarok hencegni, de Igen. a Bevin az úgy ült mellettem, mint maga most. A Bevin. A Bevin. Maga mellett. Igen. Ki az a Bevin? Nem ismeri a Bevin? Miért ő azt mondta, hogy ismer engem? Hát miért mondta volna? Hát akkor honnan veszi, hogy én ismerem őt? Na jó, hát egy Bevin nevet illik ismerni. Ó, és egy Hacsek nevet nem illik ismerni. Na hagyjon. Tudja, mennyivel több Hacsek van a világon, mint Bevin? Az biztos. Na lát. Aztán ott volt a Truman, azt ismeri. Hogyne, az a francia miniszterelnök. Te hülye. Az a Schumann, a Schleifer. Tudom, a lányom egész nap játszott. Mit? A Truman Schleiferáját. Az a Schumann Träumerá. Jó van, mondja már, hogy tévedtem egy betűvel. Mondja, a Vizsinszkit azt remélem ismeri. Hogyne, az a táncos. Márkus Emília veje. Az Nijinsky, Ja, az Nijinsky. akiről én beszélek, az Vizsinszky, Igen. egy UNO megbízott, egy orosz. Orosz. Do svidanya. Hagyjon nekem, hagyjon én. Hagyjon. Igen. Nem bírom a természetét. Tudom Meg én. tudja maga, hogy én nagyon nagy természet imádó vagyok. Igen. A sportokat, a téli sportokat úgy imádom. Igen. Egy természetet nem bírok, ez a magán. Az enyém. Tudom én. azt, Úgy tudom. szeretném, hogyha megint havazna. Na hát mit akar, nem sokára hózik. Mit csinál? Mondom, nem sokára hózik. Hózik. Mi nem mondja mindjárt azt, hogy bugyik? Kérem, nem sokára bugyik. Na, hagyjon nekem. És miért szeretné, hogyha havazna? Szeretnék a feleségemmel egy kicsit bobozni. Tessék? Mit szeretne? Bobozni. És minek ahhoz hó? A hülye, hát hó nélkül nem lehet bobozni. Na ne mondja. Mi fűbe lehet? Bár annyi milliárd. Na hallja! Mondja maga ősz Jampert, maga még nem bobozott hóba. Hát, hébe hóba nem mondom, ugye? Hát látom, nem érti, miről van szó, majd elmagyarál. Na, jó. A feleségemnek van egy nagy boksíja. Tudom, hát ismerem a nagyságasszonyt. Na már mostan, figyelje. Na, Én ülök elől, igen. feleségem hátulról átfog. Várjon, még egyszer, ezt nem értem egész világosan. Ilyet még nem ismerek, ilyen dolgot. Nem, hát Na. még egyszer elmagyarál. Na, Én ülök elől, igen, feleségem hátulról átfog, igen. és ekkor valaki hátul megtolja a feleséget. Jó. Hát még valaki van ott? Aki arra jön, megkérjük szépen. Hát én nem szállhatok le. Persze, hát maga nem szállhat le. Hát És micsoda akkor lesz? egy turba lebobozunk a Szabadsághegyről egész a Városmajorig. És a harmadik? Az ott marad. És röhög a markában, mi? Neki van igaz a becsületszavamra, A mondom. múltkor nagyon megjártam ilyen. Na. A feleségem hátul lecsúszott. Igen. És én neki rohantam a szép juhásznénak. Miután már az egész lezajlott? Igen. Hány éves maga mondja? 53. Szép leiztunk becsületszavamra. Más. Alá szolgálj, Enciki! Jó napot, Sajókám! Hol volt, hogy nem láttam magát tegnap? Tegnap az operában voltam. Operában? Igen. Maga és az opera. Én és a feleségem. Mit adtak? Hogy? Mit adtak? Ja, 40 forintot 2 jegyért. Hülye. A színészek mit adtak? Egy vasat sem. Mi adtunk 40 forintot. Most mondja, milyen drága egy ilyen büdös színház. Azt kérdezem, hogy mit hallott? Ja, hogy a simekék válnak. Mit szól hozzá? A simekék válnak. Ezt hallott. A Vörös Weinberger ült előttem egy sorral, az mesélte? Az mesélte. Válnak a simekék? És ezért megy maga az opera. Igen, akart még mesélni a Vörös Weinberger, akkor a zene elkezdett játszani, a színészek énekelni. Olyan lárma volt, nem lehetett hallani semmit. Igen. Majdnem haza is mentem már. Na és? Erre képzelje, az első fölvonás közepén az anyósom a karzatról leesett a földszint. Ja, Istenem. Igen. Képzelem, hogy megijedt maga. Nagyon. Féltem, hogy rá kell fizetni a jegyre. Hogy? Hát földszinten drágább. Na ne viccelj. Hogy jön ő az, hogy ilyen finom helyre essen, igaz? Remélem komolyabb baja nem történt. Nem, hála Istennek. Szerencsés kimenetelű volt. Igen. Nem az apósomnak. Mit sürgönzött? Mama gyöngélkedik, hova temessük. Hová temessük? Igen. Hát elhuny? Hogy?
Elhuny? Az nem volna baj, meghalt. Most mondta, hogy szerencsés kimenetele volt. Na hát szégyelje magát. Ne ugrasson engem, mondja Jenci, miért nem megy maga valami más pályára? Miért töli az idegeimet állandóan? Megyek, már választottam más pályát. Igen? Ügynök lettem. Ügynök? Igen, mit szól hozzá? De nagyon nehéz mesterség. Hát aki nem szokta meg, annak bizony Uram, nagyon... emeletre föl, emeletről le. Borzasztó. 80 emelet naponta. Sajnálom ezt a csibét. Az embernek lóg a nyelve. És mióta csinálja? Hónap kezdem. Hát még el sem kezdte már, sajnáltatja magát. Hát miért? Nem szép, hogy elkezded? Nagyon szép. Maga csinálná? Én soha. Na látja, maga se jobb a Bodóné Vásznánál. Először is az nem Bodóné, az Deák. Deákné az más. A deákné az, akinek 3 lánya van, és mind a 3 egy szoknyát. Az a Csicsóné. Csicsóni az, aki mindig másról beszél, amikor a bor árát kér. A Bodóné beszél másról, a Csicsónénak van a 3 lánya, és mind a 3 egy szoknyát. Igen? És a deáknénak nincs szoknyája? Nincs. Biztos nem telik neki a bor árából. Értse meg, hogy a Bodónénak van a bor. Ja, és a 3 szoknyája? Az a Csicsónénak. És a lánya? Az is a Csicsóné. Minden a Csicsónénak? Összejöttnek. Pedig ő azt mondta, hogy nem kell neki piros szoknya. Azt nem ő Nem mondta, kell nékem. azt a Schneiderfáni mondta. Ki? Schneiderfáni. Jaj, egy új nő, Schneiderfán. És miért nem kell neki piros szoknya? Mert van már neki. Maga azt mondta, csak a Csicsónénak. Csicsónénak is van, Fanninak is van. Igen. De a Fanni kijelentette, hogy neki nem kell más, csak a Gigerli. És attól van a 3 lánya? Az a Csicsónénak van! Ja, a Gigerlitől? Egyen meg a fene a Gigerli. Szóval a Csicsóné megcsalta az öreg Csicsót a Gigerlivel. Az öreg Csicsó. És erre az öreg Csicsó kikergette az ágyából. Ezt honnan vesz? Olvastam egy versbe. Kelj föl párnáidról, özvegy Csicsóné. Az nem Csicsóni, az özvegy Pókainé. Pókainé az más, a Pókainé az, aki a patakba a fehér leplét mossa. Aki mossa, az az Ágnes volt. Az Ágnes az megint más, mert Ágnes zsidóiknál minden esztendőben. Hát Ágnes nem zsidó. Mi az, még most is tagadja? Más. És hol volt, sajókám, tegnap, hogy nem láttam, hol volt? Eszéken voltam. Ne hazudjon, itt voltam tegnap is, tegnap előtt is, széken nem volt senki, szék üres volt. Maga a hülye, én nem azt mondtam, hogy eszéken, azt mondottam eszéken. Nem eszéken, hanem eszéken, micsoda marhasága. Esetleg nem tudná, megmagyarázom, Eszék az egy város. Város? Igen. Álljon föl. Mutasson nekem egy utcát, egy teret, egy házat mutasson nekem eszéken. Nézze, ha megpukkad Eszék, akkor is egy város. Igen? Igen. De ha most azt fogja mondani, hogy asztal egy vármegy, akkor fejbe vágom magát. Maga mit szólna hozzá, hogyha azt mondanám magának, hogy a mi Sámlink otthon egy falu? Hát amilyen hülye maga képes Na. ezt mondani. Ugye? Le kellett mennem Eszékre, mert földosztás volt. Mi volt? Földosztás, akik igényeltek földet, azok kaptak föld. Hát minek azt igényelni? Az ember kimegy a Klauzáltérre, annyi föld van, amennyi. Az kevés. Akkor visz egy zsákot, vagy egy ruhás kosarat. Jenci, gabonáról van szó. Ja. Gabona, tudja mi az gabona? Hogyne, tarkalovat látok, szerencsét találok. Ez micsoda? Az egy gabona. Meg a kéményseprő. Bévelce állat. Gabona az, ami a mezőn terem. Igen. Azt remélem tudja, mi az terem. Hogyne, nagy szoba az Nagy terem. szoba, te hülye. Ide hallgasson. Minden országnak megvan a specialitás, hogy mit termel. Magyarországon búzaterem, Olaszországban narancs, Japánban tea. Igen. Tudja maga, hol terem a kávé? Tudom, Veselény utcában. Láttam kiírva egy üzlet fölé, kávéterem. Új, édes jó. Csak egyet nem értek, mondja, hogy milyen növény az a váró, Milyen váró? ami a pályaudvaron terem. Láttam kiírva első osztályú váróterem, második osztályú váróterem. Hát ez hülye. Ide hallgassuk, Jenci, hogy jártam ma reggel. Na mesélj. Felkelek reggel 7 órakor. Ki keltette föl? Nem fontos De ki. mégis. Feleség. Kacsás asszony. Atyáos asszony a feleség. Igen. Szóval felkelek Őt ki reggel keltette föl? a cseléd. Igen. Szóval felkelek Van reggel. cseléd? Hát, ha egyszer felkeltette, akkor csak van cseléd. Akkor csak van. Szóval- Hogy hívják a cselédet? Hogy hívják? Mariska. Mariska. Szóval felkelek Milyen reggel. Mariska? Ja Istenem, Bíró Mariska. Igen. Szóval felkelek reggel. Hova 7 való ez a Mariska, mondja? Hova? Csongrádra. Szóval Ő a csongorádi bírólánya, Mariska. Egyen meg a fene, ő a csongorádi bírólánya Híres Mariska. nő. Igen. Igen. Szóval felkelek reggel 7 órakor. Igen. És a Mariskát ki keltette föl a Mariskát? Kassák Lajos. Kicsoda? Kassák Lajos. Az ki? Költő. És abból él, hogy költi a Mariskát? Költi a Mariskát. Jó foglalkozás. Igen.
Ott lakik maguknál? Igen, gyenes lakó. Mi az? Már ingyenes lakó. Ja, ingyen. Igen, már én Azért kapja a szobát, hogy költse a mariskát. Költse a mariskát. Megéri. Megéri. Hát persze. Mondja, Jenci, az Isten áldja meg, égessen le engem, ne törődjön velem, menjen egy más foglalkozás. Megyek, Utána. uram, megyek, már van foglalkozásom. Kereskedő leszek. Megint? Vízkereskedő. Vízkereskedő? Legnagyobb üzlet a világon. Hogyan? Nem hallotta a rádióban? Ma is bemondták. Szegeden a víz 2,40, Csongrádon 3,60. Szegeden megveszem, Csongrádon eladom, 1,20-at kerestem rajta. Ebből élj meg örök életedbe, Csibi. Jenci, Na, hallotta, hogy Amerikában milyen hazatérési láz ütött ki a művészek között? ne beszélj! Most olvastam egy újságban, hogy Alpár Gitta jön haza szőke szakállal. Mi? Hogy? Alpár Gitta jön haza szőke szakállal. Ne beszéljen! Megnövesztette Mit? a szőke szakállát? Kicsoda? Az Alpár Gitta? Hát hogy lehet egy nőnek szakáll? Hogy lehet? Nézze meg a feleségemet! Össze lehet téveszteni a Ferenc Jóskával. Becsület. Mondja, Jenci, egyet mondjon meg nekem. Na. Hol születnek az ilyen hülye emberek, mint maga? Hol születnek? Miért maga hol született? Aradon. Akar röhögni, én is aradom. Ezt jól megkérdezte. Na lát. Képzele, mennyit fürödhetett maga ott a Marosba. Hol? Maros. Miért? Ott folyik Arad mellett. Micsoda? Maros. Miért folyik? Mert folyó. A Maros? Igen. Ne beszélj szamárságot, a Maros az nem folyó, A Maros az folyó. sziget, csak volt folyó. Hogy? Olvastam egy újságba, már a Maros sziget. Mondja, nem fél maga attól, hogy én pankrációt játszom itt magával. Micsoda? Pankráció. Igen. Tudja maga mi az? Az olyan, mint a kecseszkecske. Jó, hogy megmagyaráztad. Kecseszkecsken fogd, ahol éred. Érti? Nőbe. Hogy nő? Nőbe szeretem az ilyet. Kecses, keskeny, és fogom, ahol érem. Mondja magának, semmi érzéke a sport iránt nincs. Nekem nincs érzékem, én aki járok boxmérkőzésekre. Maga? Hát persze. Most is voltam vasárnap, uram. Gyönyörű volt. Az egyik versenyzőnek valami bőrbetegsége lehetett. Igen? Mikor kiirdették az eredményt, azt mondták, hogy kiütéssel győzöm. Édes jó Istenem! Ide hallgasson, Jenci, a sportról jut eszembe. Igen. Nagy öröm van odahaza nálunk. Na micsoda? A kisfiam első lett a futásban. Ne beszéljen, és mi volt a díj? Egy szép billikom. Mi? Billikom. Ja. Hány éves a maga fia? 33. És bilikom köl neki? Rossz nevelés, én mondom. Fogadjunk, hogy maga nem tudja, miről van szó. Én nem tudom, már én is voltam gyerek, nekem is volt. Maga is futott? Hát minek futni? Ott volt mellettem folyt. A ne vicceljen, hát ezt úgy szép, ha nyerik. Hát én nem nyertem. Azért. Hát majd meglátja nálunk odahaza a Kredenzbe. Hol? Kredenzbe. Ott van ez a bilikom? Persze. És a szervizt hol tartják a Nakkaszliba? Ide hallgasson, Jenci. Na. Ne ugrasson engem sokat, mert éppen elég bajom van nekem odahaza. Mi baj az? Az egész családomat én tartom el, rokon. Szegény sógorom ott van nálam már évek óta. Igen. Egy szegény kereskedő ember 6 hónapja nem adott el, képzelje, egy pár selyemharisnyát. Az semmi. Az én sógorom 4 éve nem adott el selyemharisnyát. Igazán? Igen. Hát mi a maga sógor? Mészáros. Macski! Alá szolgál, Csek úr! Jó napot, sajókám! Mit csinál? Olvas? Nem. Most a Jeges-tengeren repülőhalakra vadász. Jó van, azért ne egyen meg. Látom, a Népszavát olvassa. Tudja maga, hogy ez az újság milyen régi? Melyik? Ez, a Népszava. Ne beszéljen bolondokat. Ez régi, még fél órája sincs, hogy vettem. Jó, de mégis 75 éves. Kicsoda? A Népszava. Sajókám, ne vicceljen, nézzen ide, itt van a mai dátum. Ember, én nem erről a lapról beszélek, Hanem? a Népszaváról. Hát ez nem a Népszava? De igen, és ez a lap 75 éves. Sajókám, nézzen ide, ezt náma nyomták, becsület szavamra. Ide mondom. figyelje maga, ősz Jampec. Nem azt mondom, hogy ez a lap itt a kezében 75 éves. Hanem? A Népszava. Ezelőtt 75 évvel jelent meg az első példánya. Érti most De már? sajókám, esküszöm, most vettem egy fél órával ezelőtt. Megállj, piszok, Hacsek, engem nem fogsz innen kiszekírozni. Slusz, ez a téma be is van fejezve. Mondja meg inkább maga, hova adta a voksát? Micsodámad? A voksát.
Igen. Még kérdezi? Jó van, már látom, nem akarja megmondani, ezzel igaza van. Az a helyes, ha az emberek titokban voksolnak. Igen. Kérlek. Persze. Az a helyes, igaz? Tudja mit? A feleségem és a leányom is titokba voksol. Ne beszéljen. És maga ezt tudta róluk? Hogy ne tudtam? Jó, ide figyelj, én leütném a feleségem derekát. Miért? Mindenki odaadja a voksát, ahova akarja. Ó, Sajókám, nem is tudtam, hogy maga ilyen modern ember. Hogy modern? Te jó Isten, most veszem észre, hogy maga mire gondol. Nézze, hagyjuk ezt a témát, Kérem, hagyjuk. Mondja, Hatsek, meséltem már magának, hogy a fiamat felvették a kereskedelmibe? Igen. Alsóba fog járni. Hát ki kíváncsi arra, hogy a maga fia hogy jár öltözve az iskolából? Hogy öltözve? Most mondta, hogy alsóba fog járni. De Hatsek, az alsó nem nadrág. Tudom, faluhelyen azt mondják, hogy gatya. Tudom. Az alsó az egy osztály. Az idén 46-an fognak járni benne. Ó, bő alsó lehet. És mondja, hosszú? Mi az, hogy hosszú? Egy év alatt végez vele. Egy év alatt? Az én fiamnál 2 hét alatt egy rongy lesz. Mondja, miről beszél maga? Én azt mondtam, hogy az én fiam szeptembertől júniusig jár az alsóba. Ugyanabban? Hát persze. De közben kimossák? Mit? Az alsót? Könyörgöm, Hatsek, én nem arról az alsóról beszélek, amit a testen hordanak. Hol hordják, a fején? Ide hallgasson, ha maga olyan szép lenne, mint amilyen hülye, én egész nap virágcsokrot küldenék magának. Hát a maga fia jár már iskolába, nem? Nem, kivettem, mert tavaly megbukott az 5. gimnázium. Miből? Énekből. Énekből? Igen. Hát az 5. gimnáziumban már nem énekelne. Az volt a baj. Az egész osztály ült szép csendesen, csak a fiam egyszer elkezdett énekelni. És miből bukott még el? Irodalomtörténetből. Szegényke összetévesztette a betegségeket. Hogy? A tanár kérdezte, melyik a leghíresebb tragédiája Shakespeare-nek. Na és ő mit Ő mondott? azt mondta, Isiász és Júlia. Ahelyett, hogy azt mondta volna, hogy Reuma és Júlia. Reuma? Igen. Hát azt kellett volna mondani, hogy Rómeó. Rómeó? Az micsoda betegség? Az nem betegség. Akkor miért mondta volna? Művelt fiacskája lehet magának. Hát, ha nem is művel, de van természetes esze. És még miből bukott meg? Történelemből. Kérdezték tőle, hogy ki volt a kalapos király. Azt mondta Borzalino. Borzalino? Igen. Talán második József. Az lehet, hogy a második József volt, de az első Borzalino volt, az biztos. Mársz ki. Sajókám, de régen láttam. Mi az a levél a kezübe? A fiam írt a Dzsemboriról. Igen? Hát az csak jó lehet. Hogy csak jó lehet. Hallja, Dzsemis, Boris, hát mi lehet azon rossz? Jóságos Isten, Hatsek. A Dzsembori az nem egy étel. Én a cserkész világtáborozásról beszélek. Nem olvasta az újságban azt a szót, hogy jambore? Az előbb még valamit Dzsemborit mondott. Azt úgy írják, hogy jambore. Igen? Angolok már mindent másképp írnak és másképp mondanak. Pont mint a Simek. Azt írta nekem, hogy elsőn kifizeti az adósságát, és mikor találkoztam vele, egész mást mondott. Hatsek, én a fejéhez vágom ezt az asztalt, ha nem hallgat meg. Na, ide figyelj! Igen. Párizs mellett most a világ összes cserkészei találkoznak. Igen. Ott vannak a fehérek, sárgák, négerek. Az én fiam is ott van. Ő farkaskölyök. Egész nap üvöl. Igen. Biztos haza akar jönni, szegény. Miért akarna hazajönni? Miért üvöltene különben? De hát csak neki muszáj üvölteni. 3-szoros üvöltéssel hódoltak a nagy BP emlékének. Mit csináltak? Látom, már nem tudja, ki volt az a BP. Dehogy nem tudom. Székesfővárosunk közhasználatú rövidítése. Az esze topját. BP volt a világ összes cserkészeinek apja. Igen? Hány cserkész van a világon? Rengeteg. Hát csak Párizs mellett van 40 000. Igen? És annak mind BP az apja? Hát persze. Hű, a maga gyerekének is? Igen. A négereknek is? Természetesen. Szóval a maga gyerekének van egy néger mostoha testvére? A fenét van. Most mondta, hogy mindenkinek BP volt az apja. Hányszor nősülhetett az a szegény ember? Hát miért szegény? Na hallja, ennyi gyerekkel kellett egyszerre nyaralni menni. Én egyszer voltam az én 3 srácommal Nagymaroson, 2 nap után megszöktem, becsület szavam. Hát csak én már látom, hogy maga félreérti az egészet. Ezek a cserkészek minden évben egyszer összejönnek valahol, és sátrakban laknak. Elég nem szép. Miért? Egyszer egy évbe küldik el őket nyaralni, és akkor is sátrakba teszik őket.
Miért nem keresnek egy olcsó panziót neki? De értse meg, ezeknek az az élvezet, hogy sátrakba lakhatnak. Az egy élvezet? Ők ott remekül szórakoznak. Mivel? Például csencsel. Mivel? Csencsel. Igen. Ez megint egy angol szó, Igen. és azt jelenti, hogy csere. Igen. Ezek minden cserélnek. A fiam azt írta például, hogy elcserélte egy kínaival a nadrágját egy órára. Ajja, és a fia egy óráig nadrág nélkül jár. Értse meg, már egy aranyórára cserélte el a nadrágját. Ilyet nem esélyen nekem. Hogy lehet a maga fia nadrágjáért egy aranyórát adni? Én egy vekkert nem adnék érte. Biztosan nem járt az az óra? Dehogy nem, a fiam rögtön felhúzta. Nadrág helyett szép látvány lehet. De nem magára húzta az órát, érti? Ezt igen, csak egyet nem. Mit? Ha a fia ott állt nadrág nélkül, hova dugta az órát?